Ez egy klasszikus rejtvény a Szingapúri Egyetemről. Minden jégkockát el kell helyezni a táblán. Most megpróbáljuk a 46. szintet. Először ürítsük ki a jégkockákat. Helyezzünk 3 rögzített darabot a feladat térkép szerint. A rejtvény megoldásra kész. Kezdjük el a megoldást. Először helyezzük véletlenszerűen a darabokat. A sikerhez mindent be kell illeszteni. Az első darabok jól illeszkednek, de a végső összeállítás hibás. Szedjük szét és kezdjük újra. Minden próbálkozás gondolkodást igényel. Nagyszerű, koncentrációs gyakorlat. Ezúttal is. Végül kudarc. Ez teszteli a napi logikai egyést. A figyelmes gyerekek megfigyelik. Különböző szögekből közelítik meg a 88 szinten rendelkező problémát. Még a telefonjukat is elfelejtik. Ma, logikai rejtvény, 71-es szint. Kezdjük a 3 szürke darab elhelyezésével. A rejtvény most összeállított. Tegyük be ezt a 10 jégkockát. Jó stratégia? Kezdjük a nagy darabokkal. Először ezt a nagy darabot ide. Ez a darab. A rések hosszú darabok kellenek. És ez a skorpió. Ez a darab. Még ez a darab is túl nagy. Nem fér be. Ez a módszer nem működik. Új módszerrel kezdem újra. Először veszem ezt a nagy darabot. Aztán ezt. Tökéletesen illeszkedik. Azután ezt a másik darabot. Ehhez a réshez hosszúkás darab kell. Aztán ez a darab túl terjengős, hibás megközelítés, újabb beállítás szükséges. Bonyolultabb, mint gondoltuk, igazi kihívás. Figyelmesen megfigyeljük, próbáljuk ide helyezni ezt a darabot. Ehhez a réshez keskeny darab kell. Majd ezt a másikat. Itt maradt egy rés. Még mindig nem jó, a megoldás lehetetlennek tűnik. Mozdítsuk lejjebb ezt a darabot. Adjunk hozzá egy hosszú darabot. De itt még mindig nem működik. Na jó, gondolkodjunk egy kicsit. Cseréljük fel ezt a 2 darabot. Először a pirosat, aztán ezt. Tökéletesen passzol. Ma, logikai rejtvény, 48. szint. Helyezzük a darabokat a térkép szerint. Majd logikusan helyezzük el a maradék darabokat. Kezdjük a legnagyobb darabokkal. Egyik darab sem passzol ide. Próbálkozzunk máshol. Az utolsó darab nem fér be. Újabb próbálkozás. Ez a kék blokk rossz helyen van. Cseréljük pirosra. Ez eltüntet egy sarkot. Folytassuk a kékkel. Ez a terület lapos maradjon. A sárga darab jobb alsóban tökéletesen illeszkedik. Kerüljük új sarkok képzését a darabok elhelyezésénél. Ez nagyban leegyszerűsíti az összeállítást. Ez a darab nem idevaló. Próbáljuk felül elhelyezni. Már majdnem ott vagyunk. Helyezzük be az utolsó 2 darabot. Tökéletes, rendben. Ennek a logikai puzzlenek 88 szintje van. Ideális a logikát és koncentrációt fejlesztő gyakorlathoz. Figyeljenek jól, amikor beillesztik ezt a 2 darabot. Az 55. szint sikerült. Kezdjük az 56. szinttel. Először távolítsuk el a jégblokkokat. Helyezzük el őket a mintának megfelelően. A kezdeti 3 szürke darab szolgál alapul a puzzlehoz. A legnagyobb darabokkal kezdek. Mind a 8 blokknak tökéletesen illeszkednie kell. A darabok precíz szervezése megkönnyíti a puzzle kezdését, de az utolsó mégsem illeszkedik. Kezdjük újra, állítsuk be a pozíciókat. Minden próbálkozás ösztönzi a gondolkodást, ideális a türelem és koncentráció fejlesztéséhez. 3-tól 12 éves korig, az agyfejlődés korában. Ezek az oktatójátékok tökéletesek, ha az utolsó lépésnél elakadnak. Ez térlátás és logikai képesség tesztje. Az okosabbak minden részletet megfigyelnek és különböző módszereket próbálnak. És íme, a puzzle sikerült. A 88 fokozatosan nehezedő szinttel. Ez a játék nélkülözhetetlen a gyerekeknek.